Hatodik ének Az idő járása éjfél lehetett már, Mikor szemébe tűnt egy pislogó sugár. Amint közelebb ért, Látta, hogy ez a fény ablakból világít az erdő legmélyén. Jancsi el látványra ekép okoskodék. Ez a világ alig, ha csárdában nem ég. Bizonyára úgy lesz, hála jó Istennek. Bemegyek az éjre, benne megpihenek. Csalatkozott Jancsi, mert az nem volt csárda, hanem volt tizenkét zsiványnak tanyája. Nem állott üresen a ház, a zsiványok mind a tizenketten oda benn valának. Éjszaka, zsiványok, csákányok, pisztolyok ha jól megfontoljuk, ez nem tréfa dolog. De az én Jancsimnak helyén állt a szíve, azért is közéjök nagy bátran belépe. Adjon az Úristen szerencsés jó estét, mondott nekik Jancsi ilyen megköszöntést. Erre a zsiványok fegyverhez kapának, Jancsinak rohantak, s szólt a kapitányok. Szerencsétlenségnek embere, ki vagy te, Hogy lábadat mered tennie küszöbre? Vannak-e szüleid, van-e feleséged? Akármit van, nem fog többé látni téged. Jancsinak sem szíve nem vert sebesebbene szókra, Sem nem lett haloványabb színben. A zsivány kapitány fenyegetésire meg nem ilyet hangon így módon felele. Akinek életét van miért félteni, ha e tájt kerüli, nagyon bölcsent teszi. Nekem nem kedves az élet, hát közétek bárkik vagytok, egész bátorsággal lépek. Azért, ha úgy tetszik, hagyjatok életben. Hagyjatok az éjjel itten megpihennem. Ha nem akarjátok ezt, üssetek agyon. Hitvány életemet védeni nem fogom. Ezt mondta nyugodtan a jövendőt várva. A tizenkét zsivány csodálkozására. A kapitány ilyen szókat váltott véle. Egyet mondok, öcsém, kettő lesz belőle, te derék legény vagy, azt a bátor szented. Téged az isteni zsiványnak teremtett. Éltedet megveted, a halált nem féled, Te kell lesz mi nekünk, kezet csapunk véled. Rablás, fosztogatás, ölés nekünk tréfa, E derék tréfának díja gazdag préda. Ez a hordó ezüst, ez meg arany, látod? Nos hát, elfogadod a cimboraságot? Furcsa dolgok jártak Jancsi elméjében, S jó jókedvel szólt ilyeténképpen. Cimborátok vagyok, itt a kezem rája, Rút életemnek ez a legszebb órája. Na, hogy még szebb legyen, felelt a kapitány, Lássunk, embereim, az áldomás után. Papok pincéjéből van jó borunk elég. Nézzük meg a kancsók mélységes fenekét. S a kancsók mélységes fenekére néztek. S lett eltemetése fejögben az észnek. Maga volt, csak Jancsi kimértéket tartott, kinálgatták, de ő aprókat kortyantott. Álmot hozott a bor latrok pillájára. Jancsinak sem kellett több, ő csak ezt várta. Mikor a zsiványok jobbra-barra dőltek, Jancsi a beszédet formán kezdé meg. Jó éjszakát! nem kelt föl titeket sem más, majd csak az ítéletnapi trombitálás. Élete gyertyáját soknak eloltátok, Küldökén örökös éjszakát reátok. Most a kincses káthoz, megtöltöm tarisznyám, hazaviszem neked, szerelmes iluskám. Cudar mostohádnak nem lész többé rabja, feleségül veszlek, Isten is akarja. Házat építetek a falu közepén, Ékes menyecskének oda vezetlek én, Ottan éldegélünk mi ketten boldogan, Mint Ádám és Éva a paradicsomban. Istenem teremtőm, mit beszélek én itt? Zsiványoknak vigyem el átkozott pénzit? Tán minden darabhoz vérfoltok ragadtak, S én ilyen kincsekkel legyek boldog, gazdag. Hozzájuk sem nyúlok, azt én nem tehetem, Nincs elromolva a lelki isméretem. Édes szép iluskám, csak viselt, terhedett, Bízda jó Istenre árva életedet. Mikor elvégezte Jancsi a beszédet, az égő gyertyával a házból kilépett. Meggyújtá födelét mind a négy szögleten, elharapózott a mérges láng sebesen. Egy láng lett a födél szempillantás alatt, a láng piros nyelve az ég felé szaladt, Feketévé vált a tiszta kék égi bolt, Elhaloványodott a teljes fényű hold a szokatlan világ, amint elterjedett, földriasztotta a bagyot, bőregeret. Kiterjesztett szárnyok sebes a falombozatok nyugalmát fölrázta. A föltámadó nap legelső sugára lesütött a háznak füstölgő romjára. Pusztult ablakán benézett a házba, ott a haramjáknak csontvázait lát.